Kedves etyeki polgárok, kedves etyeki lakótársak, ismét üdvözöllek benneteket, Máté Barbara vagyok, és most a 2025. június 25-i testületi ülésről készítek nektek egy összefoglalót. Igen, nem csalás, nem ámítás, a később látod, ma július 8-a van, nyaralás, nyár, most készítem el az összefoglalót. Elöljáróban azt szeretném elmondani nektek, hogy ma is lesz egy rendkívüli testületi ülés, tehát július 8-án, 18 óra 15-től. Ezen a július 8-i rendkívüli testületi ülésen a bánya lesz a téma, beszámoló a bányával kapcsolatos eddigi tevékenységekről, illetve forgalmi rendváltozásról. Ez minden hónapban van valami új hír a bányával. Én ma elutazom itthonról, nem tudok részt venni, de hogyha valaki úgy érzi, hogy érdekli és érti, vagy legalább érdekli ez a bányatéma, kérem, hogy menjen el, mert úgy tűnik, hogy ez a testület a polgármester számára egy fontos, kiemelt téma, legyünk képben. Előre is köszönöm. A mai összefoglalomban nem lesz olyan téma, ami napi szinten befolyásolná szerintem nektek az életeteket, de sok érdekesség, apróság van benne, ami erről is szól egy település élete. És már itt az elején, hogy legyen ismét a reklám helye, hogyha bárki, akár egyéni, akár céges szempontból érdeklődik az iránt, hogy fejlődjön a beszédkészsége, artikulációja, kommunikációja, akár nyilvános beszédben, akár ilyen média megnyilvánulásban, akár a csapatának, akár vezetőként, akkor kérem, keressetek bátran, mert idén nyártól már így szabadúszóként egyre aktívabban szeretném ezzel kapcsolatos tevékenységemet felpörgetni, és hát miért ne tudjatok ti is erről, hogy itt van valaki a szomszédban. Artikuláció. Köszönöm előre is. Oké, csapjunk bele, hogy miről is szólt a testületülés. Rögtön az elején két nagyon egyenruhás úriember tartott beszámolót, ugyanis a tűzvédelmi helyzetről és a közbiztonságról hallgattuk meg szóban is a beszámolót, amit írásban is elküldtek a testületülésnek. Nos, elöljáróban azt mondanám, hogy mind tűzvédelmi, mind közbiztonsági szempontból Etyek nagyon jó hely. Mondom először a tűzvédelmi helyzetnek az összefoglalóját. Rácz Krisztián tűzoltó alezredes volt ott, hogyha jól tudom, legalábbis ő írta alá a beszámolót, és hát a lényeg az, hogy Etyeken tavalyi évben összesen 1 tűzeset és 0 műszaki mentés volt. És 0, közben bejött egy üzenet, 0 műszaki mentés volt. Ez a tűzoltó parancsnokság nagyon nagy területet fed le Értől Baracskáig, és ez egy kiemelten jó szám. De azért van néhány tanácsa, amit érdemes, és érdekesség, amit érdemes megfogadni, illetve tudni. Tehát egyrészt, hogy az otthoni tüzek stagnáltak, bár beszámoltak arról, hogy a napelemekkel felszerelt házaknál 2-ről 8-ra nőtt a tűzesetek száma. Szabadtéri tüzek emelkedtek, szerencsére nem nálunk. Az érkezés előtt semlegesített tüzek száma emelkedett, ugye legyen mindenkinek otthon tűzoltókészülék, és rendszeresen cserélje le, hogyha lejárt a szavatosság. És a téves riasztások száma emelkedett, de ez a logisztikai központokra jellemző, ahol automatikusan bekapcsolnak valami miatt a riasztók. Nagyon érdekes, meséltek arról, hogy az elektromos autók tűzoltása új kihívás, teljesen más technológiát igényelnek, és van rá eszközük, de azért ez mindig nagyon, nagyon nehéz. Felhívták a figyelmünket, hogy a töltőket ne hagyjuk nagy melegben bedugva az ajzatba, mert azok működnek és melegednek. Másrészt ne hagyjuk kint napon a lítium-akkumulátoros eszközeinket, mert túl melegednek. És egy érdekességként mesélte, hogy a gondos órák be tudnak riasztani, és ez hamis műszaki mentésriasztásokat tud hozni. Rajta van az idősön a gondos óra, kapál, azt adott esetben az automatika epilepsziának értékeli. De ez Etyekre nem volt jellemző. Úgyhogy ez volt a
tűzvédelemmel kapcsolatos összefoglaló. Ugye tegnap egy nagyon nagy vihar volt, ennek kapcsán ez újra aktuális. Az még nincs benne, ezt jövőre tudjuk meg. Remélem, hogy senkinek nem volt olyan kára a tegnapi viharban, amik nehéz lenne, illetve tűzoltókat igényelt. És akkor nézzük meg a közbiztonság helyzetéről. Itt azért nézek oldalra, mert szeretném felolvasni az egyekkel kapcsolatos adatokat. Itt a Bicskei Rendőrkapitányságtól kaptuk meg az összefoglalót, és mondom is, hogy mik az információk. Igen. 2024-ben a nagyközség területén 45 bűncselekményt regisztráltak, amiből azt mondja, hogy a közterületen elkövetett és ismertté vált bűncselekmények száma 12 volt, garázdálkodás és rongálás volt jellemző. A kiemelten kezelt bűncselekmények száma 24 volt, súlyos testi sértés 3 esetben került nyilvántartásba, garázdaságok száma 2, lopások és betöréses lopások együttes száma 3, rongálások esetszáma 1, csalások esetszáma 14, melyből online csalások száma 12. És az összesített felderítési mutatószám 80,4% volt egyeken. A közlekedés biztonságban nézve a vizsgált időszakban a nagyközség területén 3 személysérüléssel és 14 anyagi kárral járó baleset került regisztrálásra. Személysérüléssel járó balesetekben 3 személy szenvedett súlyos sérülést. Igen, ezek a fő számok, és akkor mondok még néhány információt, ami a beszélgetés utána arról szólt, hogy egyeken nem nagyon van bűnözés, ez az összesített értékelés, és a testület a kábítószer használatban, visszaszorításban, és terjesztésben kért segítséget, és a rendőrség azt mondta, hogy igen, ez folyamatban van, és dolgoznak rajta. Csökkent a bűncselekmények száma, és ezt úgy mondták, hogy és adjatok egy pillanat türelmet, mert nem írtam ki a kapitány úrnak a nevét, és ezt most meg kell keresnem. Igen, dr. Balázs Sándor rendőr alezredes, a Bicskei Rendőrkapitányság kapitányság vezetője készített az összefoglalót, és szerintem ő is volt jelen. A dr. Balázs Sándor mondta azt, hogy a bűnözés nem akar bejönni egyekre, mert ő körbenézett, és látta, hogy egyre rendezettebb a falu, és az átutazó bűnözők azt nézik, hogy mennyire emberek, és hogyha rendezettek a porták, virágosak az utcák, vannak kukák, nincs szemét, akkor nem állnak meg. Ez egy érdekes észrevétel. Jó, ha tudjuk, hogy akár ilyen hatással is lehet, hogyha a portáink rendezettek. Oké, nézzük a további témákat gyorsabban. Módosították, ez ilyen rendes negyedéves módosítás a költségvetést, a korábbi 581 000 az eredeti 2.477 000 főszeg 2.581 000 főszegre módosult, rengeteg sor. Én nagyon megköszönöm, ha valaki jelentkezik, aki segít nekem egy ilyen táblázathalomban eligazodni, hogy mit kell nézni. Az önkormányzattól meg nagyon megköszönöm, hogyha nem beszkenelt lapok típusú PDF-ben teszi be ezeket a határozatokat, mert nagyon nehezen olvasható. És ezt azért is mondom, mert az SMS módosítás, ami a következő napirendi pont volt, egyik tétele, hogy az önkormányzat a gazdálkodási, működési és szervezeti információit, táblázatait ezentúl a webegyeken teszi közzé. Tehát kérem szépen, hogy ezek rendes PDF formátumban legyenek közzétéve, hogy nagyíthatóak, elemezhetőek legyenek. Előre is köszönöm. Valamint az SMS módosításban benne van, hogy az elismerő címeket, kitüntetéseket rendelettel le kell átadni, illetve hogyha egy ügyben nincs kétszer döntés a képviselőtestület részéről, akkor a polgármester dönthet. Itt a közbeszerzési eljárások elindítása volt kiemelve. Volt egy kötelező határozathozatal a népszavazásoknak, a helyi népszavazás kezdeményezésnek
a népszavazás kezdeményezésekről, hogy a választópolgárok legalább 20%-ának kell kezdeményeznie a helyi népszavazást. Én hirtelenjében egy 2022-es létszámot találtam, akkor 3602 fő volt legyek, rohangálnak itt körülöttem. 3602 fő volt a választópolgárok száma, tehát ez alapján 720 fő aláírása szükséges ahhoz, hogy népszavazás kezdeményezés legyen. Nem tudom, hogy mi az idei szám, de hogy tudjunk róla, hogy mondjuk, ha ilyen bárki neki akar ugrani, akkor menjen egy biztos 750-es létszámra. Felszámolták a Bia Herceghalom Páty Etyek közötti fogorvosi társulást, ami már évek óta nem működött gyakorlatilag, mert különböző törvényi változások miatt nem csak szombaton kellett volna biztosítani, és nem volt érvényes pályázó, aki ellátta volna ezt a társulást. Tehát, hogyha ebből jól értem, továbbra sincs hivatalos fogorvosi ügyelet, ez 2024 óta talán, hogy átfutottam a határozatot. Nem tudjuk, hogy mi lesz ezzel kapcsolatban. Volt egy olyan határozat, hogy a Honvéd utca 34 szám előtti már nem működő, de az utcán levő ilyen hajtós közkutatnak a területét szeretné megvenni. Ugye van több ilyen, ami beékelődik a telekbe, régi közkút maradvány, hogy azt szeretné megvenni a tulajdonos az önkormányzattól, és az lett a határozat, hogy a fej maradjon az önkormányzati. Egyébként ez érdekes lenne, hogy vajon több ilyen van tényleg a településen, hogy ezeket nem lehetne feléleszteni, különösen így a biciklis forgalomra tekintettel, meg hát meleg van, néha jól esne egy kútnál engedni egy kis vizet a kulacsainkban. Volt egy döntés egy önkormányzati terület vízvezetéki szolgalmi jogáról, valamint a következő döntés a szolgálati lakások bérbeadásáról szólt, további 3 évre meghosszabbították 4 pedagógusnak a lakásbérletét. Látszik, hogy valószínűleg ez egy jó dolog, hiszen ez segíti, hogy az iskolánkban a pedagógus állomány biztosított legyen. A következő napirendi pont a polgármester illetményéről való határozathozatal, ez is egy kötelező napirendi pont, államilag van meghatározva, hogy a polgármester illetménye mennyi lehet. A jelenlegi szabály az, hogy a nemzetgazdasági átlagkereset 2,25-szöröse a polgármesteri illetmény, mivel a nemzetgazdasági átlagkereset alap, az bruttó 667 000 forint, ami alapján számolták, tehát a polgármester illetménye 1.501 000 bruttó, 1.501 000 forint, és ehhez járul még 15% költségtérítési díj, az 225 000 forint. Megnéztem, hogy 2022-ben másik számítás alapján, de 2022-ben ez bruttó 780 000 forint volt. A következő napi rendi pontban a Kesjár Karate Klubnak szavaztak meg 2 millió forintos eseti támogatást, ugyanis a Karate Klub kapott a Magyar Falu programból 7 millió forintot buszvásárlásra, hogy tudja vinni a versenyzőit különböző versenyekre, viszont olyan elvárásokat kötöttek, hogy milyen kis buszt vehetnek, amik csak nagyon lerobbantak, jöttek ki ebből a 7 millió forintból, és ezért kértek még 2 millió forintot a testülettől, hogy egy normális, biztonságos, még használható buszt tudjanak venni. Ezt meg is szavazta a testület. Természetesen, aki illetékes volt ebben, ők tartózkodtak, és ezt a sportcentrum felújításának a terhére szavazta meg a testület. Hát és további eredményes versenyzést kívánunk a Karate Klubnak. Azt mondja, hogy a segítőkész beszámolóját, 2024-es beszámolóját is elfogadta a testület, és itt volt egy olyan hozzászólás a képviselők részéről, hogy példásan működő intézményről van szó, illetve kifejezték azt a véleményüket, hogy nem csak tűzoltás van ebben az intézményben, hanem egy tudatos építkezést látnak a beszámoló alapján. Ezen kívül még a polgárőrök kaptak 270 000 forintnyi támogatást, gyakorlatilag a híres Suzuki Viterájuknak a kötelező befizetendő kaszkó, gépjármű felelősségbiztosításokat fizették ebből, és hogyha jól értettem, akkor át fog kerülni ennek a járműnek az üzemeltetése az önkormányzathoz.
Ezek voltak a júniusi hírek, és ne feledjétek, hogyha még ma hallgatjátok meg ezt a beszámolót, ma, július 8-án 18 óra 15-től bánya témájú rendkívüli testületi ülés lesz. Szép nyarat, itt most kint éppen zuhog az eső, és remélem, hogy ilyen csendes esővel folytatódik ez a nap, már viharos szél nélkül. Sziasztok! Máté Barbara voltam, ez Etyek község, Etyek község 2025. június 25-i képviselőtestületi ülésének, a beszámolójának volt az összefoglalója. További szép napot kívánok!